Üdvözlöm Önöket, Földi Gyula gyógytornász, McKenzie terapeuta vagyok, és most a festőknek a gyakori gerinc problémáihoz adnék tanácsokat. Ugye a leggyakoribb problémák azért a derékkal vannak, a nyakat azt majd külön mondanám el. A derék problémákkal kapcsolatban nézzük, hogy mik szoktak a festő munkája során problémát okozni. Ugye az előrehajlás az a legrosszabb dolog, tehát a előrehajolva, amikor alul fest valaki sokat, vagy esetleg bevállal valami olyas munkát, hogy a talajon padlót igazítani, vagy sokáig egyoldalúan, nagyon egyoldalúan hajlong, vagy bujkálós munkája van, ahol hajolva, csavarva fér oda a dolgokhoz. Ez az egyik dolog. A másik az anyagoknak a cipelése, főleg akkor, hogyha hosszabb ideig vezet valaki, tehát benne ült a kocsiba. Az ülés az legtöbbször egy rejtett előrehajlás, nagyon kevesen tudják szépen megtartani az ívüket vezetés közben, és akkor ugye hajolva vezetett, kiszáll, nem is tudta kihúzni magát, de nem vette észre, és akkor ott hajolva megemeli azokat a súlyzokat, ugye egy nagyobb festékes doboz az 16 kg is van, a gipsz az 20 kg, és hajolva, ahogyan kiveszi, az ülés után is pakolja, vagy egy oldalt fogja, és pont a fájós oldalon a másik oldalt, akkor az nagyon meg tudja fájdítani a gerincet. Tehát az első dolog az, hogy ezeket a helyzeteket kell kompenzálni, vagy jobban csinálni, tehát gerinc szempontjából biztonságosabban. Angolul ezt a body mechanics-et használják, tehát a testnek a mechanikájára odafigyelni, tehát hogy hogyan vigyázzunk arra, hogy ne egy oldalon legyen terhelve a gerincünk. Illetve ugye a csigolyáknál a gerincünk az, hogyha az ív meg van tartva, akkor tudnak főleg a deréknál az izmok tartani, akkor a csigolyának az íveire megy a terhelés, a csigolyának a hátsó íveire megy a terhelés, tehát hogyha így szépen meg van tartva az ív, akkor itt ezek a részek, a csont, ezek a részek felelősek a tartásért, a mozgásért meg ez az előső rész, ahol a polckorongok vannak, a szalagok vannak, és ugye, hogyha erre túl nagy teher esik, ez meg túlnyúlik, akkor itt gyengülnek ezek a részek, gyengülnek az izmok, ugye főleg az ülésben van ez, hogyha nem tartjuk szépen magunkat ülésbe, illetve túlnyúlnak a polckorongok, és akkor főleg hátrafelé elkezdenek kiboltosulni, vagyis hát nem csak hátra, hanem azért nem szeretjük a hajolva csavarás, mert legtöbbször ilyen rézsút irányba, az úgynevezett forámenenk felé tud leginkább sérülékeny tud lenni a porc, és akkor ott be tudja fogni az ideget, és akkor egyből már nem csak derékfájdalom, hanem már fenébe, vagy lábba, vagy lábújig lesutázó tünetek is jelenhetnek, zsibbadás, fájdalom. Na tehát ezt kell megelőznünk. Az első megelőzés az, hogy mielőtt hajlongós munka lenne, vagy hajlongós pakolás lenne, megtámasztjuk a derekunkat, és akkor hajlunk hátra. Ha volt már érzékenység a gerincében, akkor én azt szoktam javasolni, hogy keressék meg a hüvelykujjunkkal a fájós pontot. Néha nehéz megtalálni, ott megtámasztjuk, és akkor hátrahajlunk, és visszajövünk. Ott belenyíralhat egy fájdalom, az fontos nekünk, ha visszajövünk, hogy elmúlik-e. Illetve az, hogy nője a mozgástartományunk, mert sokan nem veszik észre, és ezért terjesztik sokan azt, hogy rossz a hasonfekvés a derékfájósoknak, hát addig rossz, amíg nem tud rendesen kilazulni a gerinc. Tehát van akinek 2 óráig, van akinek 2 napig, de azért 2 hétig nem szabad, hogy tartson az, főleg ha valaki szeretett előtte hason feküdni. Tehát minden esetre sokan nem veszik észre, hogy már nem bírnak kiegyenesedni, mert itt annyira szorulnak a dolgok. De azt ki kell lazítani. Úgyhogy ez a mozdulat azt csinálja, hogy ha fáj, jövünk vissza, lehet nem ekkora a tartomány, azt sokszor úgy lehet ellenőrizni, hogy megállunk egy fix ponton, és akkor nézzük, hogy mennyit látunk a plafonból. Lehet, hogy most még csak ennyit, most már
ennyit. Tehát akkor megtámasztjuk, és akkor ismételt mozgásokkal megyünk el a fájdalomig vagy a feszülésig, de azt mindig figyeljük, hogy utána megnyugszik-e. Ha azt veszük észre, hogy fáj, visszajövök és nem nyugszik meg, veszek 5 mély levegőt, és még mindig ott van benne, akkor sajnos ez nem fog ilyen egyszerűen meggyógyulni. Kell, hogy szakembert keressenek. Legjobb, hogyha mechanikai terápiával foglalkozó gyógytornász, tehát McKenzie terapeutát keresnek elsődlegesen, mert akkor mind az MR-t megspórolják, mind a felesleges tortúrákat, és minél hamarabb mozgással megkereshetik azt, hogy van-e fájdalomcsillapító testhelyzet vagy mozdulat, ami segít. Ha viszont nincs ilyen probléma, hanem feszít, fáj, de elmúlik, akkor egyből érdemes minden egy ilyen hajlongós munkája előtt egy 10-et csinálni ebből. A másik dolog, ami még sokat segít, az, hogyha ugye sokszor az van, hogy a kocsiból kiszállásnál fájdul meg, vagy az ülésből való felállásnál, hogy ugye ott is az történik, hogy sokáig a hajlított helyzetben a gerincünk, egy picit ez kiboltosulhat, és utána hirtelen akarunk kiegyenesedni, és akkor meg föl is állunk, akkor az izmok is ráfeszülnek, és akkor ott nagyon erősen be tud csípődni a derekunk. Ezt úgy tudjuk megelőzni, hogy mi már ülésben, mindjárt itt a kezelőpadra szorulok, már az ülésben megfogjuk a derekunkat, és akkor kihúzzuk, még mielőtt kiszállnánk az autóból, megkapaszkodunk a kormányon, és az ívet megpróbáljuk visszaállítani. Tehát ugye ebből a helyzetből ne hirtelen a fölállásban legyen egy állandó csavarodás, hanem húzzuk ki jól a derekunkat. Kihúzzuk, visszaengedjük, húzzuk ki, visszaengedjük, csinálunk belőle 5-öt vagy 10-et, és akkor utána megtartjuk az ívet, és akkor innen fordulunk ki, és állunk föl. Tehát ez segít, és ugye fölálltunk, lépkedünk egy kicsit, nem kezdjük egyből kipakolni az árut a kocsi hátuljából, és ott is még 1, 5 vagy 10 hátra hajlással belejáratjuk, és akkor onnan kezdjünk kipakolni. Tehát ezek lennének a még fontos dolgok, illetve van még egy ilyen praktikus dolog, ez a Császáros Anyukás könyvünk írása közben született, a csúszka használata. Tehát sokszor a kocsinál is az van, hogy mondjuk képzeljünk egy ilyen kis furgon, bepakoltuk az árut, ott, hogyha hajolva benyúlunk, az ugye megint egy nagy előrehajlás, és akkor minél jobban előrehajolunk, annál jobb a forgatónyomaték. Ha ott fogjuk meg azt a 16 kilós festékes dobozt, akkor az egy nagyon nagy erő. Ha meg alárakunk egy pokrócot mondjuk a cuccoknak, és elkezdjük kifelé pakolni, ami közelünk van, és ami beljebb van, akkor megfogjuk a pokrócot, egy kicsit egyenes hátal kijebb húzzuk, úgymond a csúszkát használjuk, tehát kijebb húzzuk a csúszkával, akkor nem lesz akkor az a forgatónyomaték, ez is még egy ilyen praktikus tipp. Most szerintem a festőkkel kapcsolatban ez jut eszembe. Tehát minden esetre, ha ilyen jellegű munkája van munka közben, ahogy nagyon nagy az előrehajlás, vagy az áruszállítás, vagy az áru fölcipelése, a helyszínre cipelése közben, akkor vigyázzon erre, hogy ne érje váratlanul az előrehajlásos terhelés a gerincét, illetve ugye, hogyha hajlongós munkája van, akkor hogy próbálj meg, hogy rá tud-e szokni arra, hogy térdelve csinálja, mert akkor a csípője nyújtva, vagy támadó állásba csinálja. Ugolva azért nagyon kevesennek olyan erős a csípőjük, hogy tudja azt csinálni, de hát aki rendszeresen sportol, azzal is tudja. Úgyhogy a féltérdelést szoktunk. A térnél vigyázni kell arra, hogy nehogy megfázzon a tér, meg nehogy a direkt nyomástól a térkalácsunk elmozduljon, tehát érdemes ezeket a Aldiba, Lidlbe is lehet kapható ilyen térdvédő dolgokat felrakni a térdünkre, vagy vinni egy kis polifón darabkát is arra térdelni, miközben csináljuk azt a részt, amit amúgy hajlongva csinálnánk. Úgyhogy ezeket a praktikus tanácsokat adnám a festőknek, hogy ne fájduljon meg a derekuk. Ha mégis ilyen problémájuk van, akkor a honlapomon tudnak időpontot foglalni, ha pedig van egy jó ötletük, ami bevált, hogy hogyan vigyázzanak a gerincükre, akkor írják meg nekem. Köszönöm a figyelmet!